18 éven aluliak számára nem ajánlott. Hiba volt idejönni. A dagállyal érkeztek. Mostanra csak mi maradtunk. És ők. Az Asylum bemutatja. Zárják le! Ki tudjuk fejleszteni a megfelelő vakcinát, meg lehet gyógyítani a fertőzötteket. A vírus gyöngepontját keresi. Azt hiszem, az elektromosság az. Tartanak tőle. Cuki. Az élők. A városba megyek Arnold eredményeiért. Nem hinném, hogy találkozunk. Mind. Elhozom az ellenszert. Srácok, gondjaink lesznek! Elbuknak. Gökölj meg! A holtak Vigyél ki minket! pedig Mindent kockára tettünk, hogy megmentsük magát! felemelkednek. Vágja le! A zombik lázadása.